Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Az elmúlt héten megkezdődött az új színházi évad mindannyiunk nagy-nagy örömére a Chicagóval, de ez a nap, illetve az a nap nem erről kedves nekünk, hiszen Székesfehérváron szokás, hogy ezen a napon adják át a legrangosabb színházi elismerést, amely a Székesfehérvári önkormányzat alapította, Apró Teatro Alba Regalis díjat. Ebben az esztendőben Láposi Réka a díjazott, a Vörösmarty Színház egykori főtitkára, jelenleg pedig a Székesfehérvári Balett Színház művészeti menedzsere. Szervusz, gratulálok! Jó napot kívánok mindenkinek! Szia! Én azt gondolom, hogy minden színház szerető ember felkapta a fejét, és a többség azt mondta, hogy na végre, hiszen nagyon-nagyon kedvelünk téged, bár a munkád nem látványos volt, legalábbis ugye egy kicsit mögé kell tekintenünk, akkor tudjuk, hogy mi mindent köszönhet neked a Vörösmarty Színház ebben az évezredben, hiszen veled kezdődött az évezred. Önmagában először is, mielőtt 2001-ről beszélünk, amikor elkezdtél a Vörösmarty Színházban dolgozni, egyáltalán honnét jön egy ifjú hölgynek a gondolat, hogy színházzal szeretne foglalkozni? Hú, hát ez gyerekkoromra nyúlik vissza nyilvánvalóan, amikor gondolom, mint sokan mások, én is színésznő szerettem volna lenni. Volt egy olyan kis rövid időszak. Aztán így, hát azt nem mondom, hogy komolyan vettem, de igen, színjátszókörbe jártam, tehát ez a szokásos történet megvolt, és aztán rájöttem ilyen 15-6 évesen, hogy nekem nem való a színészi pálya. Tehát teljesen alá kell rendelődni egy rendezőnek, ami rendben van, tehát nyilván erről szól egy színházi előadás, és hogy lehet, hogy én ezt lelkileg, vagy emberileg, vagy szóval lehet, hogy én ezt annyira nem biztos, hogy nekem való. Ezért gondoltam, hogy nem baj, akkor átevezünk a gyakorlati oldalról az elméleti oldalra. És akkor találtam ezt a színház történet szakot Veszprémben, és oda felvettek, elvégeztem, és akkor így lettem tulajdonképpen bölcsész. Igen, tehát egy bölcsész színház történész előtt sok út áll. Egyik oldalon csak ír róla, gondolkodik róla, publikációit megosztja velünk, a másik oldalról pedig a gyakorlatban próbálja mindazt hasznosítani, amit tanult. Te ezt utóbbit választottad, hála Istennek, teszem hozzá. Viszont bizonyos értelemben mégsem, hiszen átálltál a másik oldalra, hiszen 2001-ben rendezőasszisztensként kezdted, ugye még Péter Fiatella volt az igazgató. Ezt szintén tanulni kellett, gondolom én. Tehát egyik oldalra, pillanatról másikra csöppentél bele. Hát persze, tulajdonképpen én kicsit ilyen úgy összetett személyiség vagyok, hogy sose tudom én magamról meghatározni, hogy én most igazából a gyakorlatot vagy az elméletet szeretem jobban. És ezért így lavírozok a kettő között állandóan mindig. És hát ez úgy jött az életembe ez a Fehérvári Színház, hogy ugye 5 éves egyetemet végeztem el, aminek az utolsó évének az első fél évében egy szakmai gyakorlatot kellett teljesíteni. És hát én a Vörösmarty Színházat választottam, mint gyakorlati helyet. Úgyhogy ide jöttem, Péter Fiatilla örömmel fogadott, és ott már egyébként volt egy komolyabb rendezőasszisztensi munkám is. És ott azt hiszem, hogy megkedveltük egymást, és munkát ajánlott. Tehát így lettem tulajdonképpen rendezőasszisztens. Nagyon örültem neki, meg azt jól akartam csinálni, de tudtam, hogy tanulni kell. És akkor jöttek az életembe Bodrogi Gyulák, nem tudom, tehát egy csomó nagy rendező, csomó nagy név, akik kell, hát én, mint nem tudom, 21-22 éves fiatal, azért nem mondom, hogy teljesen magabiztosan tudtam mellettük teljesíteni a feladatokat, de érezték, hogy rajta vagyok, meg szerintem azért nem rosszul csináltam, és így szépen lassan megéreztem, hogy mi ez igazából. Meg annyi csoda pillanat kísérte, azt hiszem, az életedet akkoriban. Persze. És hol álltál akkoriban? Rendezői asszisztens voltál, vagy színészi? Ez mindig felmerül ez a kérdésben, nem? Igen, én rendező asszisztens voltam szerintem. Tehát én azt vallom, hogy egy jó rendező asszisztens a produkcióért, még csak nem is a rendezőért, a produkcióért van. Ugye a rendező az erőteljesen azt akarja létrehozni, ami a fejébe megszületett, amihez csomó minden kell, tehát egy joystickkal áll középen is irányítgatja a színészt, a világosítót, a mindenkit, és én ebben kell, hogy a segítségére legyek, de a díszlettervező, meg hát mindenki. És akkor persze, hát jönnek a színészek olykor a külön kéréseikkel, vagy a
mindenkivel meg kell találni a közös hangot, de első helyre abszolút a produkciót helyeztem. Tehát, hogy az... Legendás előadások a tieid, csak a Jézus tanítványai, Diótörő, harmadik riád, Malom a pokolban, Csongor és Tünde. Legendás, nagyszerű előadások. Van, ami kiemelhető, hogy ugye van egy folyamata, van egy íve, attól a pillanattól kezdve, hogy a szereposztás megvan egészen a premierig. Van, ami különösen emlékezetes számodra? Hát különösen emlékezetes a Csongor és Tünde. Például az több szempontból az, ugye azt Vlad Troicki rendezte, egy ukrán rendező, és már csak abból kifolyólag is, hogy teljesen más munkamódszerrel dolgozott. Tehát megszoktuk a magyarországi rendezőknek a metódusát, szépen beleilleszkedünk, és kényelmesen el vagyunk, és végezzük a dolgunkat. És akkor egyszer csak jött egy külföldi ember, és másképp nyúlt hozzá a színészekhez, másképp nyúlt hozzá a darabhoz, teljesen elképesztőnek tűnt első pillanatban, tehát hetekig nem foglalkoztunk a Csongorist, a szöveggel nem foglalkoztunk. Csak utólag tudom, hogy a szituációkat, a lelkiállapotokat próbálta meg előbányászni valahogy a színészekből, furcsa módszerekkel, tehát minden reggel ugráltunk, fizikai tréninggel kezdtük a napot, utána pszichikai tréning következett, és akkor itt az is nagyon szimpatikus volt, hogy itt mindenféle Grotowskitól elkezdve Kántoron keresztül, tehát nagy Stanislavski legkevésbé mondjuk, de nagyon sok színházi embernek a munkáját felhasználta. Hát végülis igen. Tehát benne igen. Volt az orosz új hullám, a lengyel metódus, igen. Ha ugye Grotowskit említetted, igen, az egy csoda lehetett. Igen. És minden nap valahogy másképp dolgott. A színészek egy ponton egyébként kezdtek aggódni, hogy lesz ebből előadás. Hát nem tudom a szöveget, nem foglalkoztunk azzal, hogy hol jövök be, és hol megyek ki. És elkészültünk premier előtt, azt hiszem 2 héttel már elbeszélgettük az időt. Tehát, egy kvalitásos ember már pedig te közéjük tartozol, tehát nem úgy ébred egyszer csak 6 esztendő után, hogy én akkor most már más szeretnék csinálni. Mi vitt a művészeti titkárság felé? Ez viszont egy másik feladat szintén a vezetés és a színészek között, illetve az valamennyi színház dolgozó képviseletében, és egy rendkívül felelősségteljes feladat, alázat kell hozzá, elhivatottság is kell hozzá, és ez se 8 órás munka, tegyük. Hát nem bizony. Érdekes, hogy szerencsésen alakult az életem ebben a színházban. Adorján Viktort említeném meg, akinek azt köszönhetem, hogy amikor ide kerültem, ugye Péterfi Attila vezetése alatt, Adorján Viktor keresett meg azzal, hogy őt keresték meg, hogy a Kodolányi Főiskolán tartana egy ilyen, hát mondjuk színjátszókört, tehát kvázi óraadó tanárként kellene hetente valamilyen foglalkozásokat tartani, és hogy neki nem volt ideje, hát rendezett, meg művészeti vezető volt akkor, engem kért meg pici ismerkedés után, valahogy így bizalma volt felém, és azt gondolta, hogy én erre alkalmas vagyok, és hogy próbáljam, menjek, csináljam. És ezzel, az a párhuzamosan, hogy asszisztenskedtem a színházban, párhuzamosan én már a Kodolányi Főiskolán színjátszókört tartottam, meg aztán még jött másik színjátszókör itt ott amúgy. Tehát tulajdonképpen ez a művészeti vonal valamilyen szinten ki volt elégítve bennem. A rendezőasszisztenskedés nagyon, nagyon szép szakma, nagyon fárasztó is, és az is nagyon felelősségteljes egyébként, de azt éreztem 6 év után, hogy egy picit így kipukkadt ez a lufi. Tehát, hogy valahogy mindent tudok, most ezt nem beképzeltségből mondom, csak hogy tudom a szakmát, és hogy kicsit mással szeretnék foglalkozni. És akkor jön igen a kérdés, hogy miért pont a művészeti titkárság, hát az nagy százalékban logisztika egyébként. Igen. Igen. De gondoltam, hogy az most nem baj, mert az most más, mint az asszisztenskedés. Nem akarok elmenni a színházból, mert imádom, szeretem, akkor ez most egy jó lehetőség arra, majd a művészi ambícióimat, majd a színjátszókörökben megítottam, ott fogom kiélni. És egyébként tök jól működött, tehát, hogy... És akkor azt tudtad, hogy előbb-utóbb saját színházat fogsz felépíteni? Mert aki részt vett a színház építésben, tehát az önálló társulat építésében, az bízvást mondhatja, hogy ez az én színházam is. Te pedig különösen. Igen, egyébként ez beletapintottál nagyon
de bemegyek a színházba, és képzeld, azt érzem, hogy úgy megsimogatnám a falakat, vagy tényleg nagyon szeretem, és ez nem személy, egyszerűen szeretem a színházat, szeretem Fehérvárt, szeretem azt, hogy ez és ezek az emberek itt vannak. Nagyon jó. Mi volt a kérdés? Az volt a kérdés, hogy beleugrottál a mélyvízbe. A színház csinálás legfontosabb. Igen. Tehát ha egy társulatot kell építeni, annál fenségesebb feladat nincs. Igen. Ehhez kell rengeteg munka, kitartás, alázat, nem sorolom. És szerintem jó kommunikáció kell hozzá. Tehát az, hogy társulat épüljön és társulat jöjjön létre, az nem csak azon múlik, hogy egy adott helyen mondjuk jó színészek vannak és jó szakemberek vannak, attól még szerintem az nem igazi társulat. Tehát kell valami csapat, valami olyan erős energia egy helyen, amitől azt mondom, hogy ez egy társulat. És azt gondolom, hogy az, amikor a Péter Fiatél ezt elkezdte építeni, az zseniálisan ment felfelé. Tehát tényleg, mikor én bekerültem ebbe a körbe, azt éreztem, hogy itt van egy csapat, ez nagyon jó. És a munkámban asszisztensként is, művészeti főtitkárként, meg aztán pláne, nagyon sok ember, nagyon sok színész, táncos, bárki megkeresett a problémájával, akár a saját magán dolgával is. És szerintem valahol ez is a része. Tehát kicsit néha úgy éreztem magam, mint egy pszichológus, most jó értelembe véve, hogy bíznak annyira bennem az emberek, akikkel együtt töltöm a napjaimat, hogy megtisztelnek az, hogy nekem mondják el azt a problémát, amivel éppen küzdenek, és kíváncsiak arra, hogy én mit gondolok erről, vagy mit tanácsolok esetleg. Tehát akkor volt a Szurdéra, jött Quintus Konrád, a rövid idő, és akkor szinte bizonyosak voltunk benne, hiszen ha Szikora János pályáját nézem, akkor tudjuk, hogy ahova ő elszerződik, akkor azt nem hagyja félben. Tehát azért egy, vagy inkább két ciklust mindenütt eltöltött, hát így van ez nálunk, és hála Istennek teszem hozzá. De itt már más voltak az elvárások Szikoránál. Tehát ugye miként érzi meg egy művészeti főtitkár azokat a változásokat? Tehát nagyon sokan jöttek, sztárparádé, nem sorolom a neveket, tudjuk, fiatalok nem különben. Emellett jött egy olyan rendezői gárda, hogy azt hiszem, hogy az országban mindenhol irigyelésre méltó, tehát megérkezett Bagó Berci, Hargita Iván, Horváth Csaba, ugyanakkor maradt Matuz, és jöttek olyan vendégrendezők, akik szintén nagyszerű. Ezzel együtt kialakult egy repertoár, ilyenkor a művészeti főtitkárnak is rendkívüli a felelőssége és a feladata. Igen, engem nem riasztott meg az, hogy Gáspár Sándor, László Zsolt, és sorolhatnánk tényleg a neveket, akik érkeztek a színházba, hanem doppingolt. Tehát tudtam, igen, ez egy nagyon nagy felelősség, tehát az, hogy egy havi műsor létrejöjjön, az ugye a művészeti főtitkáron múlik, és azt én mindig egyébként színésztőzsdének nevezem azt a fórumot, amit havonta egyszer egy budapesti színház megrendez, és ott összetalálkozik az ország összes színházának az összes művészeti főtitkára, és ott lemeccseljük tulajdonképpen, hogy ezen a napon én szeretném, ad nekem, nem adom, cserébe ezt ad, nem, ez egy ilyen, tényleg egy színésztőzsdének szoktam gondolni az egészet, és nincs esélyem hibázni, tehát ott azt éreztem, hogy ha itt most valamit én elrontok, és a Gáspár Sándor, most például húzunk vele, Gáspár Sándornak valamit összekeverek, és nem tud két helyen lenni egyszerre, akkor ott én nagyon nagy bajba leszek. De mégse rémített meg, hanem ésszel szépen, átgondoltan csináltam, és nem futottam bele ilyen problémákba. Igen, azt hiszem, igen. Igen, jól tehát éreztem magam. Tehát nem hibáztál. Jó, csak érdeztem volna meg. Vegyük úgy. No, viszont van az életednek egy másik része, a drámapedagógiai része. Én azt gondolom, hogy a székesfehérvári színházba járók ezzel a szerepeddel, a művészeti főtitkár szerepével megbarátkoztak, de kevéssé ismertek. Viszont nagyon-nagyon sok fiatal köszönhet neked nagyon-nagyon sok mindent. Kezdve a versünneptől. A versünnepen mentorként nagyon is jól tudom, hogy milyen munkát végzel, hiszen legendákat mesélnek rólad, rólatok a diákok. Ebbe hogy csöppentél bele? Ebbe úgy csöppentem bele, hogy ugye ezt Matuz János szervezte, és elsődlegesen természetesen a színészeket kérte fel ilyen mentori feladatra. És hát voltak olyan időszakaink a színházban, amikor nagyon sok volt a párhuzamos próbaidőszak. Tehát voltak színészek, akik nem azért nem tudták elvállalni, mert nem volt kedvük,
hanem mert nem fért bele az idejükbe. És akkor azt hiszem első évben volt az, hogy még egy hián vagyunk, még kéne egy színész, és nincs, hogy Réka, nem akarsz, kérdezte a János, a Matúz János. És mondtam, hogy de hát örömmel persze. Szeretem a verseket, a diákokat pláne, a fiatal gondolkodást, és a, tehát abszolút persze benne vagyok. És akkor ez így kialakult, hogy aztán minden évben... Ráadásul ez nem új neked, hiszen most egy felsorolás következik, és majd külön-külön röviden beszéltünk róla, mert a napestig se végeznénk. Tehát ugye itt van a Ezer Látó Mesefesztivál Polgárdi Kalózok. A tiéd a Kossuth Iskola Kétfejű Sárkánya. Aztán, ha csak még hozzáteszünk, hogy dramaturgként a Tánctagozatban a Pukedli és a Királyi Esküvő, aztán egy kismillió beavató foglalkozás, ami különleges. Aztán itt van a Bécsi Kultpult. Igen. A Bálint Ágnes és a Mesehősök. Tehát egy csodálatos időszak. Versünnep mentorságról esett szó. Nyílt nap a színházban, az is a tiéd volt. Volt olyan, igen. Hogy volt ennyi energiád, illetve mi az, ami kiemelnél? Én azt gondolom, hogy a gyermekjátékok, ezek a foglalkozások, ezek fontosak neked is, és a diákoknak is egyként. Igen. Igen, én ugye a színjátszó körökön keresztül kezdtem el érdeklődni mélyebben a színházi nevelés, a drámapedagógia iránt, és aztán el is végeztem ehhez kapcsolódó kurzust, és rájöttem, hogy akkora kincs van a kezünkben, hogy hát nem is az, hogy színházi nevelés, az egy kicsit félrevezető fogalom, mert nem csak a színházra nevelünk ezzel, hanem ennek nagyon komolyan jellemformáló hatása is van a diákokra nézve. Nagyon érdekes, hogy amikor elmegyek, belépek egy osztályba, akkor én belép egy felnőtt az osztályba, úristen, még egy tanár, vagy valami ilyesmi gondolják a diákok, és így is viselkednek, tehát szépen konszolidáltan ülnek, vagy zajonganak éppen, vagy hát ami történik az, és azt elkezdem a foglalkozást, elkezdek velük beszélgetni, és elmondom nekik az elején, hogy én partner vagyok, tehát én nem a tanár vagyok, itt nincs rossz válasz, én nem tudom a jót, tehát nem vagyok minden dolgok tudója, úgyhogy közösen kéne kinyomoznunk, hogy szerintetek ez hogy van, elmondom, hogy szerintem ez hogy van, de lehet, hogy meggyőztök, hogy nektek van igazatok. Szóval, hogy így várom, hogy csináljunk közösen valamit. És az elején ezt nem szokták elhinni. Hát nyilván azt gondolják, hogy jó, hát persze. És aztán elkezdünk játszani, most idézőjelben mondom nyilván, tehát tematikusan felépítetten vezetem le azért azt az órát, de igen, nagy beleszólásuk van a diákoknak. És van egy pont, amikor nem is olyan hosszú idő után, 10-15 perc után megérzik, hogy jé, tényleg igaz az, hogy partnerünk. Tehát annyi, hogy én idősebb vagyok, adott esetben nagy magasabb vagyok, vagy nem tudom, de hogy egyébként tényleg egy vagyok közülük. És ezt így miután felfogták, és befogadták ezt az igaz információt, onnantól kezdve elkezd valahogy teljesen másképp működni a dolog, és olyan dolgokat mondanak ki, amit hát gyaníthatóan egy általános órájukon nem nagyon, nincs is rá módjuk, meg hát nem mondanának ki. És ez elkíséri őket, illetve téged is, én azt gondolom. Igen, igen, igen. Ugye ezt nem fogod abba hagyni. Hát ez semmiképpen, ezt nagyon szeretem. 2016-ban az évad dolgozója lettél. Megérdemelten nyilvánvaló, hiszen ez egy különleges, hiszen ez belső igen. dolog. Majd pedig most ugye azzal szembesültünk, a bejelentéskor is, hogy 17 esztendő után távozol a színházból. Miért? Igen, hát nézd, 17 tudom, esztendő. Ez egy nagyon új dolog, az Attiláékhoz szerződni, egy remek új balettársulat, én is kíváncsi. Igen, és képzeld, nem az volt a folyamat ennek, hogy felmondok, mert elszerződök a baletthoz. Én akkor nem is tudtam a balett létezéséről, vagy az alakulásának a folyamatáról, de nem ez volt bennem, hanem hát ahogy az asszisztenskedést is, nem azt, hogy meguntam, de volt egy pont, amikor azt éreztem, hogy ez most így elég. Itt is éreztem valami hasonlót. Tehát, hogy nézd, hogyha valaki maradéktalanul jól érzi magát egy helyen, akkor az nem megy el, tudjuk. Tehát, hogy ez most nagyon nagy üdönságot nyilván nem mondok. Nagyon, nagyon jól éreztem magam a színházban. Nem mondom, hogy voltak természetesen olyan dolgok, vagy szóval nem volt mindig teljes a harmónia bizonyos dolgok, vagy bizonyos emberek is köztem, de szerintem minden munkahelyen így van, szóval ez most
ezek különösebben nem foglalkozom. A művészeti főtitkári munkámnak a nagy részét, amint mondtam, a logisztika tette ki. És elmaradoztak az utóbbi években, nekem a Kodolányi Főiskolán a színjátszókör megszűnt, Polgárdiban vezettem ugye a színjátszókört, az is aztán átavanzsált valami mással ott a hely. Szóval ezek így megszűntek, és a művészeti főtitkári munkám mellett én nem tudtam megengedni magamnak azt, hogy elvállaljak egy másik színjátszókört, ami nagyon sokat ad. Ezek nagyon jók voltak, a Toldi mentorkodás, a versünnep mentorkodás, ezek feltöltöttek, de nem volt elég. De nem egész embert kíván, még csak nem is felett. Már melyik? Hát ebben az értelemben, ez a segítő mentor feladat. Hát igen. Tehát igen. Többre vágytál. Igen, azt hiszem, hogy mondod, hogy azt éreztem, hogy van bennem valami, ami ki akar törni, és így nem fog tudni, ha nem adok neki teret, akkor nem, és akkor kipróbálom valahol. Lehet, hogy nem, környezetváltozás kell, nem tudom, tehát hogy valahova akkor elindulok, és valami lesz, és nem így indult, hogy én balettozni fogok, már úgy. De aztán ez lett belőle, hogy utolsó pillanatban megkerestek, és ez a produkciós menedzseri dolog, ez így csábító volt számomra, és azt gondoltam, hogy miért is ne, hát ez... Készülsz rá? Kultúra. Igen. Mert azért ez új. Igen. Na, nagyon szerettem, eddig még azt kell mondjam, hogy nagyon kreatív munkát bíztak rám, és sokkal szabadabb vagyok. Lesz egy színjátszókör, ami alakuló félben van. Szóval, hogy így olyan irányba haladok, azt hiszem, ami felé kell most haladnom. No, ugye proteátródi. Én tudom, hogy mit mondtál, és a híradóban azt hallhatták, olvashatták a nézők, tehát kap az emberfia egy levelet, amelyet minden esztendőben megkap, hiszen a művészeti főtitkár, művészeti titkárnak jár egy ilyen levél, hiszen az évad első előadása előtt, mint ahogy a bevezetőmben már elmondtam, átadják ezt a díjat. Most azonban más volt benne. Igen. Most megkaptam a levelet, és... Napközben nem volt időm elolvasni, ezért e-mailben kaptam meg, és először, aztán nyilván postán is érkezett, de az e-mail előbb célba ért, és otthon este olvastam nyugiban, este 9 körül, vagy nem is tudom. És hát elkezdtem olvasni, ez a szokásos fejlécezés, megszólítás, és gondoltam, hogy biztos akkor megjött a meghívó, és tovább olvastam, és ugye a Cserpalkovics András küldte, vagy nevében, vagy hát ő küldte a levelet, tájékoztattak a Proteatro Civitatis Alba Regalis díj átadójának a idejéről, helyéről, és első körben gratulált nekem ehhez a díjhoz. És akkor egy picit így megreztem magam, még egyszer. És így el kellett olvasnom még egyszer, és így aztán így, igen, megtörtént bennem, így felfogtam, hogy ja, hogy akkor most ezt tényleg én kapom. Ez tényleg új, és mivel tudom, hogy nem vagy álszent, tehát bizonyos vagyok benne, hogy valóban meglepődtél. Meglepődtem, főleg úgy, hogy hát azért ezt jó, az elmúlt volt, hogy a műszak kapta, az egész teljes műszak kapta a díjat, de azért ezt javarészt, hát főként színészek szokták kapni. Igen, ez olykor, ez egy személyes díj, ezért kaptam egy sokkot jó értelemben. Jó, hát még egyszer gratulálok. Köszönöm Réka. Szépen. És annak kifejezetten örülök, hogy ettől függetlenül még fogunk találkozni. Csak egy más művészeti ág veretes képviselőjeként. Ilyenkor általában mit kívánnak az embernek? Mit kívánjak én például? Hát, kreatív munkát. Kreatív munkát kívánok. Köszönöm, hogy itt voltál velünk, és köszönöm, hogy maradtál nekünk itt Fehérváron. Én is köszönöm. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták, vendégem Láposi Réka volt, aki ebben az esztendőben a Székesfehérvári Önkormányzat Proteatro Alba Regalis díját vehette át. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, további szép estét kívánok. Viszontlátásra.